Sokszor halljuk azt, hogy a prezi teljesen más, mint a PowerPoint. Más szemléletet, más gondolkodásmódot, más struktúrát igényel. Mit is jelent ez? A PowerPoint eleve megad nekünk egy kiindulást a tervezéshez. Téglalap alakú felületekben kell gondolkodnunk, és tudjuk azt, hogy egy téglalapra mennyi információ fér el. A téglalapokat pedig egymás után szekvenciálisan tudjuk megmutatni. Ezzel szemben a prezi egy hatalmas, majdnem végtelen vászon, ami nem ad semmiféle alapstruktúrát. Ez a hatalmas tér, ez nagy lehetőség és nagy felelősség is egyben, mert hogy ezt az üres vásznat nekünk magunknak kell struktúrálnunk. Én nagyon sok olyan prezit látok, ami igazából nem is prezi, hanem egy preziben elkészített PPT. Szóval téglalapok jönnek egymás után, és lehet, hogy ezeket kör alakban rendezte el a prezi készítője, de ez a lényegen nem változtat. Nem is olyan egyszerű igazából kihasználni a prezi adta lehetőségeket. A lehetőségeket, hogy eredeti struktúrát hozzunk létre. Nem prezi specifikus dolog, de a prezentáció tervezéséhez nélkülözhetetlen, hogy alaposan ismerd a közönségedet. Még mielőtt elkezded tervezni a prezidet, szállj 1-2 percet arra, hogy átgondold, kiknek is fogsz beszélni. Egyszerű, érdeklődj irántuk, hogy majd ők is érdeklődjenek irántad. Például kik ők? Miért jöttek meghallgatni téged? Mit csináltak a mai nap során? Mondjuk várják már az ebédet, vagy fáradtak? Tudnak-e angolul? Nagyon fontos kérdés. Meg fogják-e vajon érteni, hogyha azt mondod nekik, hogy az account manager készítette a pilotot? Vagy egy ilyen mondattal elidegeníted őket magadtól. Használhatsz a slang kifejezéseket, hogyha előttük beszélsz. Vagy mi az, amin nevetni fognak. Például fogják-e érteni, ha a kedvenc sorozatodból idézel, vagy teljesen más szubkultúrából jöttek. Szóval a lényeg, hogy az előadásod stílusát és tartalmát igazítsd a közönségedhez. Ha kitaláltad, hogy ki a közönséged, akkor határozd meg, hogy mi a célod a prezentációval, mit szeretnél elérni a közönségednél. Ha semmit, akkor nincs igazán értelme prezentálnod. Lehet, hogy ezt a célt könnyen meg tudod fogalmazni, egy mondat is elég lehet, de ha szeretnéd ezt jobban kibontani, akkor a Think Do Matrix segíthet. Gondold át azt, hogy mit gondol és mit tesz most, tehát mielőtt még meghallgatta volna a prezidet, a közönséged, mondjuk azzal a témával kapcsolatban, amiről a prezid szól. És mit szeretnél, hogy gondoljon és tegyen a prezentációd után, vagy a prezentációd hatására? Tölts ki ezt a 4 mezőt, és ezzel meghatározhatod, hogy milyen változást is akarsz elérni a közönségednél. És ha pedig már tudod, hogy kiknél mit szeretnél elérni, akkor jöhet a hogyan. Szerintem nagyon fontos, hogy egy prezentáció sem prezentálja saját magát, hanem te vagy az, aki prezentál. Épp ezért sokkal fontosabb az, hogy te magad jó legyél, mint hogy a prezentációd jó legyen. Szóval a vizuális eszköz csak egy a sok eszköz közül, amivel hatni tudsz a közönségedre. A PowerPointnál megszoktuk azt a működésmódot, hogy megcsináljuk a prezentációt, és ha valami kimaradt, akkor beszúrunk egy-egy plusz diát a megfelelő helyre. A prezinél erre nem mindig van lehetőség. Sokszor a betoldás felboríthatja az egész struktúrát. Ezért azt javaslom, hogy még mielőtt bárminek neki látsz, tervezd meg pontosan és alaposan a mondandót tartalmát. Ennek az egyik módja az ötletelés, vagyis mindent, ami a témával kapcsolatban eszedbe jut, azt felírod a vászonra, és ha kész van, akkor csoportosítod az ötleteket. Ez a módszer akkor jó, hogyha még nem tudod pontosan, mit akarsz elmondani. Papíron is ötletelhetsz, de a prezi vászon is kiváló eszköz az ötletelésre. Ha nagyjából tudod, milyen fő részekből áll a prezentációd, akkor rajzold le ezeket úgy, hogy csoportosítod őket, vagy valahogyan megpróbálod az összefüggéseket is ábrázolni. Ha kész az első rajz, akkor csinálj egy másodikat, letisztázva az elsőt. És remélhetőleg, ahogy alakul, rátalálsz majd a neked legjobban tetsző struktúrára, ahogy én is ebben a példában itt a papíron. Külön jó, hogyha az elrendezés, az egész forma már sugallja a témát, összefügg vele. Például itt a digitális lábnyomról szóló előadás, ami 2 fő részből áll,
az épp elhelyezhető egy lábnyom formában. A prezid kialakulhat akár úgy is, hogy elkezded, és ahogyan alakítod, abból nyersz új ötleteket, és ez szerint folytatod. Tehát folyamatosan változtatsz az egészen, a kis részleteket többször megigazítod, és végül befejezed. Szóval bízol a kreatív alkotó folyamatban, ez lehet élvezetes, de általában lassabb, mint hogyha lenne egy jó, részletes, alapos előzetes terved. Aztán, ha megvan a tartalom, akkor jöhet a struktúra. Nagy felelősség, hogy a végtelen vászon a közönséget számára is érthető, átlátható, befogadható struktúrát nyerjen. Sok szétszórt prezit szoktam látni, ahol a részek egymástól függetlenül vannak a vászonra rakva, a forgatások és a zoomolások pedig igazából jelentés nélküli látványelemek. Ha az ilyesmiből túl sok van, akkor a közönséged nemhogy nem érti majd, hogy mit akartál mondani, de a prezi szoftvert sem fogja megszeretni. Érthető, mivel elszédül tőle. Oszd fel a prezidet messziről is jól láthatóan elkülönülő részekre. A hunyarítás teszten megállapíthatod, hogy elég jól mutatja a prezid megjelenése a struktúrát. Akkor jó a prezid, ha hunyarítva, ilyen foltok formájában is látszódnak a nagyobb tartalmi egységek, és hogy ezek hogyan függenek össze egymással. Ezen a példán lehet látni, hogy 3 nagy részből áll a prezim, ami egymást követi. Hogy a prezid átmenjen a hunyorítás teszten, ahhoz érdemes jó nagyra venned a részegységek címeit, és kereteket használnod. Amikor elkezdődik egy rész, akkor mutasd meg ezt a részt egészben, és csak aztán menj bele a részletekbe. Hogyha így teszel, akkor a közönséged mindig tudni fogja, hogy éppen hol tartotok az előadásban. És mindig mérlegeld azt, hogy amit kitaláltál, az csupán jópofa, vagy tényleg a megértés segíti. Nem azt mondom, hogy ne legyél jópofa, csak hogy ez ne menjen a követhetőség rovására. Ha egy rész végére értél, akkor jelezd a közönségednek, hogy ez itt a rész vége, takarékosan, akár ugyanazzal a látvánnyal is megteheted ezt, amivel az adott rész kezdődött. Mint például én itt. Ennek az erősen struktúrált felépítésnek az alternatívája a flow módszer. A hunyarítás teszt itt nem fog működni, viszont egy történetet vagy folyamatot el tudsz mesélni vele, talán jobban, mint egy erős struktúrával. A flow módszer lényege, hogy az egyes diák vagy útpontok átfolynak egymásba, tehát a dia egyik része mindig része a következő diának is, így a diák vagy útpontok összekapcsolódnak. Ez egy nagyon kreatív módszer, hiszen kezdőként egy nagy egységből szoktunk kiindulni, majd azon belül több kisebb egységet mutatunk meg, majd azon belül is több kisebb egységet, és így egyre mélyebbre megyünk a prezivásznán. De a flow módszerrel ez akár fordítva is történhet. Aztán, ha kész a struktúra, találd ki a prezid vizuális részét. PPT-ben megszoktuk, hogy a vizualitás az annyit jelent, hogy milyen képet tegyek a szöveg mellé, milyen képpel illusztráljam. A preziben a vizualitás az nem pusztán illusztráció, hanem ahogy például a digitális lábnyomos ötletelés kapcsán is láthattad, a tartalmat is hordozza. A prezinek a globális megjelenése az már kifejezheti a prezi tartalmát. Egy virágformába rendezett prezi például hitelesen képviselheti a közösségi kertekről szóló előadást. Egy karácsonyi dísz sablonnal pedig az ünnepi szokásokról lehetne előadni. Aztán a tartalmat hordozó vizualitás mellett a preziben is lehetnek olyan képek, amik illusztrálnak. Fontos, hogyha pixelgrafikus képeket használsz, akkor is figyelj a minőségre. Logikus, hogy míg rossz képekből csúnya, jó képekből szép prezid lesz. A netről összevadászott szedett-vedett képek helyett használd a prezi beépített vektorgrafikus ábráit. Vagy tedd egységesebbé a szedett-vedett képeket úgy, hogy például adsz köréjük egy azonos keretet. Kerüld a bonyolult grafikonokat, használj egyszerű, szép, jól áttekinthető ábrákat. Az Insert diagram menüpontban találsz egy csomó olyan ábrát, ami ezeknek a kritériumoknak megfelel. Aztán ne használj vízjeles képeket. Lehet, hogy távolról csak az éles szeműek fogják majd kivenni ezeket a kis szennyeződésszerű pöttyöket, de azért inkább fizest ki, ha valamiért pénzt kérnek, vagy ne használd.
Az én prezi tervezési tippjeimet viszont bátran használhatod. Ha pedig megtervezted a prezit, akkor már csak a megvalósítás van hátra. Pakold a vászonra a szükséges dolgokat, és haladj tartalmi egységek szerint. Hogyha egyel kész vagy, tegyél köré egy keretet, a tartalmi rész köré, ez lehet egy láthatatlan keret is. Ez azért lesz hasznos, mert valószínűleg egy tartalmi egységet egészben is meg fogsz mutatni. Ha most bekeretezed a készítés során, akkor később már csak az útpontokat kell megcsinálnod a keretekből. Ha ez kész, akkor igazítsd meg a dolgokat, és ellenőrizd mindent present módban. Néhány apró eltérés lehet a különböző nézetek között, ezért kell a végleges vetítési formában ellenőrizni. Ha pedig nem stimmel, akkor ismételd az igazítás lépését. Ha minden megvan, akkor kész is a prezid. Hogyha segített a videó, oszd meg a saját alaposan megtervezett prezidet a videó alatt egy kommentben.